Nincs kamu, nincs satú, box! Oda süss, Cimbi, mekkora ez a monstrum? Ez egy Velorex, és sokkal nagyobbakat nyomtam le. Mi? Aha, régen monstrum pankrátor voltam. Hölgyek és úrautók! Következik! Satuka! Elnézést, de matuka vagyok. Jöhet a jeges rettegés! A fagyasztó! Én aztán hidegre teszlek! Ez meg hova lett? Elnézést, bácsi. Kaphatnék 2 csíreset olajöntettel? Ó, persze, azt nagyon sokan szeretik ám. Egy kihát! A győztest! Hát ez most egy tripla adag volt! Orr le és nyomj 20-at! Elég 3. Egy kihát! A győztest! Rasta Verda bemutatja jellegzetes kulcsolását! A reggel rólam szól! Egy kihát! A győztest! Kiről szól a reggel? Dr. Filber! Következő állomás a kórház! Csak nyugi, majd viszek virágot. Ez biztos fáj! És majd, ha meglátja a szárnyát, Egy kihát! beton megpadló lerakja az alapokat! Itt jön a tömbösítés! Nyomja csak! Elsimították! Na ez már nem sóder cementfej! Cementfej! Egy kihát! És most, amire mindannyian vártunk, a világ kapafogó csodája, a végzetes kivégző, Satuka! És a világbajnok, Dr. Frankenwagon! Gyerekjáték. És... Életre kelt! Meghallom. Ó, és mit csináltál? Ha semmire sem emlékszel, egy csapat voltunk. Hey, te jössz. Mi? Igen, hölgyek, ezek igaziak. Belerúgtak. Hé, válts le! Váltás! Bá! Jövök! Ides! Egy kihát! A győztese! Satuka! És... Hogy hívnak, fiam? Vilám McQueen. És Hullám McQueen! Hullám McQueen? Ó, nem már! Ez hihetetlen! Satuka! A legnagyobb rajongód vagyok! Kaphatnék egy autogramot? Már hogy ne kapnám? Ezt soha többé nem mosatom le! Hé, és Hullám McQueen autogramja nem kell? Kösz nem! Na, komolyan? Nem, tényleg, köszi! Gyorsan megcsinálom! Ez már kezd egy kicsit gázos lenni. Váltás, te jössz! Váltás, te jössz! Te jössz! Te!